estét kívánok! Szeretettel köszöntünk minden kedves nézőt, meghívott vendéget, családtagokat, barátokat, mindazokat, akik eljöttek a Soroksári Toppantó Néptáncegyüttes fennállásának 15. jubileumi gálaműsorára. Én Matyasovszky Nóra vagyok, és én kalauzolom önöket ma este végig ezen a műsoron. Az előző percekben egyébként vajda-szentiványi táncokat láthattak. Idézzük fel egy pillanatra, hogy mi minden történt az elmúlt 15 évben. Együttesünk 2010-ben alakult a soroksári és a környékbeli gyerekek részvételével. Kezdetben egy, majd később 2 csoporttal kezdtük meg az autentikus magyar folklórkincs, a magyar néptánc, a magyar népzene és a néphagyományok megismerését, újrateremtését. Már a 2 utánpótlás csoportunk, a felnőtt együttesünk, valamint egy felnőtt kezdő, azaz szenior csapattal alkotják a Toppantó Néptánc Együttes családját, körülbelül 70-80 fővel, akiket ma este itt a színpadon láthatunk. Köszöntjünk köreinkben egykori oktatóinkat és alapítóinkat, Gyémánt Ádámot és Gyémánt Csontos Líviát, és bár a mai estén nem ünnepelhetnek velünk, de szeretettel gondolunk Utasi Péterre és Utasi Viktóriára, valamint Tatár Péterre és Tatárné Nagy Ágnesre is. És hálásak vagyunk az együttesért végzett áldozatos munkájukért. Jubileumi gálaműsorunk megvalósításához elengedhetetlen volt támogatóink segítsége, úgy mint Soroksár önkormányzata, a Táncsics Mihály Művelődési Ház, a Kulturális és Innovációs Minisztérium megbízásából a Nemzeti Kulturális Támogatáskezelő Csóri Sándor alapja, a ProCompost Kft. És természetesen az elkötelezett szülők család, akik nélkül nem lehetnénk ma este itt. Szeretettel üdvözöljük az önkormányzat itt megjelent képviselőit is, Besse Ferenc polgármester urat és kedves feleségét, és egyben meg is kérem polgármester urat, hogy legyen kedves, nyissa meg a mai rendezvényt. A tánc felemel, erőt ad, gyógyít, és közel hoz a szívekhez. Mondta Radák János, az ismert néptáncos és koreográfus. Nagy tisztelettel köszöntök én is mindenkit, táncosokat főleg, meghívott vendégeinket, hölgyeket, urakat Soroksáról és máshonnan. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket. 15 év, mondhatnám azt, hogy hát nem is olyan sok végül is, csak én azt gondolom, hogy próbálják meg utánuk csinálni 15 éven keresztül ezt a munkát, és ami egyébként nagyon számomra egy picit mulatságos, hogy ők a munkát még élvezik is. Gondoljanak bele, mert másképp nem lehet csinálni sem a néptáncot, sem semmit a világon. Ádámékat ismerve mondhatom azt, hogy most már lassan évtizedes az ismerettségünk. Mindig a mosolyt látom az arcukon. Mindig vidámak, mindig örülnek valaminek, látszik, és a táncokon természetesen. Ugye, hogy is volt? A tánc felemel. Ad egy magasztos érzést az embernek, erőt ad, mert erő nélkül nem lehet táncolni, az teljesen biztos, és nyilvánvaló gyógyít. Én nem láttam még olyan táncost, aki beteg, higgyék el nekem. Ha bármi baja volt, megszólalt a zene, fölpattant és jól érezte magát, táncolt, és egyből átadta azt az örömöt a közönségnek, barátoknak, követőknek, mindenkinek. És a legfontosabb mégis az, hogy közel kerül a szívhez. Táncon keresztül ki tudjuk mutatni az érzéseinket, nem kell hozzászólni, elég a mozdulat. Közel kerül a szívünkhöz, mert mi is azt szeretnénk, hogy legalább olyan jól táncoljunk, én legalábbis soha nem fogok. Ez egy más kérdés. Én azt kívánom magunknak ma estére, hogy rendkívül jól szórakozzunk, és megköszönöm azt, hogy eljöttek, megtiszteltük az együttest. Én gratulálok a 15 évhez, és mindenkinek, aki a 15 évben bármit is tett a Toppantó Táncegyüttesért, azt engedjék meg, hogy most itt is megköszönjem. Legyen az a legkisebbtől a legnagyobbig bárki. Úgyhogy még egyszer köszönöm szépen, ezzel a műsort azt gondolom, hogy csak meg kell nyitni, nekem más szerepem nincsen. Ma estére kívánok önöknek nagyon jó szórakozást, és mivel közeledik nem sokára a karácsony, áldott békés boldog ünnepeket. Isten önöket köszönöm, hogy megtiszteltek minket. Köszönjük szépen polgármester úr szavait, és egykori táncosként csak megerősíteni tudom azt, amit a tánc
gyógyító erejéről, felemelő erejéről mondott polgármester úr. Ahogy említettem az imént, első műsorszámunkban a Toppantó felnőtt együttesének Vajda Szent Iványi koreográfiáját láthatták, amellyel együttesünk 2023-ban a Kőszegi Néptánc Fesztiválon a koreográfia térhasználatának gazdagságáért díját nyerhette el. A koreográfusok Légár Dániel, Koronci Alexandra és Jablonszky Ádám voltak. A következő percekben együttesünk legkisebbjeit, a jártató csoportot láthatják, amelynek tagjai a Török Flóris Általános Iskola első és második osztályos tanulói. Ők október óta táncolnak az együttesünkben. Erre az alkalomra csallóközi polgári táncokkal készültek oktatói Kikin Klaudia és Jablonszky Ádám. Van egy szolgálati közleményünk. A Táncsics utca 48 előtt egy autó rossz helyen áll. Itt felolvasom, ami ide van írva. AIIA 173 BYD, valószínűleg egy terepjáró autó. Tehát rossz helyen áll a Táncsics utca 48 előtt.
A legkisebbek tánca után, hadd mondjam el, hogy köszönettel tartozunk a Török Flóris Általános Iskola alsó tagozatában dolgozó pedagógusoknak, akik szorgalmazzák azt, hogy a gyerekek jöjjenek és táncoljanak velünk itt az együttesben. Kérem, hogy fáradjanak a színpadra, hogy egy-egy apró ajándékkal köszönhessük meg a munkájukat. Hegyesiné Iványi Rita, Hegyesi László, Lukácsné Ruf Tünde, Geyer-Gosz Lőrincen, Szólykáné Demél Mónika, Szólyka Péter, Szalai Tünde és Bránák László, a Prokomposzt Kft. Képviselője. Kérem, hogy jöjjenek ide föl hozzánk a színpadra. Szeretnék egy kis apró ajándékot adni önöknek. Jöjjenek föl nyugodtan ide a színpadra, itt szeretnénk önöknek átadni az ajándékot. Meg egy nagy tapsot. Most pedig fogadják szeretettel a toppantó nagyobbik utánpótlás csoportját, a forduló csoportot, akik az iskola 3., 4. és 5. évfolyamos tanulói, és ezen az estén bukovinai táncokat mutatnak be.
további vendéget szeretnék majd kiszólítani ide a színpadra, hiszen a közreműködésükkel hosszú éveken át segítették és segítik is együttesünk munkáját. Ők pedig Markos Katalin, Csurgyó Edith és Kocsis Gyula István. Kérem, hogy jöjjenek fel a színpadra. Fontos tudniuk, hogy a Török Kór és Általános Iskola jelenlegi és egykori igazgatójának köszönhetően az együttes számos fellépési lehetőséggel gazdagodott, amely elengedhetetlen ahhoz, hogy a táncos növendékek ne csak a próbákon, hanem az élesben is kamatoztathassák a tudásukat. Köszönjük szépen! Markos Katalin a kezdetektől támogatta a soroksári gyerekek és a fiatalok néptánchoz való kötődését. Számukra utazásokat, kirándulásokat, fellépéseket szervezett. Pályázatok tömkelegével segítette együttesünk szakmai fejlődését. Csoportjaink viselettára is az ő munkássága alatt szebbnél szebb darabokkal gazdagodott. Hálásak vagyunk a munkájáért és az elkötelezettségéért. Viselettárunk egyik ékessége a következő percekben fog megjelenni a színpadon. Bocsánat, megvárom akkor, amíg átadod az ajándékokat. Köszönjük szépen, és Viselettárunk egyik ékessége tehát a következő percekben fog megjelenni itt a színpadon, amikor is a felnőtt együttesünk kalotaszegi táncokat ad elő. A gyönyörű viseletek Tárkányi Csilla kezemunkáját dicsérik, aki sajnos ma nem tud velünk ünnepelni, mert a szülőfalujában, a kalotaszegi inaktelkén az évnek ebben az időszakában szokásos, hagyományos gasztronómiai rendezvényen, azaz disznóvágáson vesz részt. De szeretettel gondolunk Csilla nénire. Nem csak a táncosoknak az egyik szívecsücske a kalotaszegi tánc és muzsika, de a műsorban közreműködő Erdőfű zenekarnak is, sőt az egész táncház mozgalom által leginkább kedvelt tájegységek közé tartozik a kalotaszegi. Következzen tehát a toppantó néptánc együttes kalotaszegi koreográfiája, ezt követően pedig 15 perces szünet következik, és utána folytatjuk műsorunkat. További jó szórakozást kívánok Önöknek!
a jubileumi alkalomra a színpadi hátteret Makrai Krisztina készítette, köszönjük szépen a munkáját. Sajnos ő nincs most itt már velünk az este folyamán. A folytatásban együttesünk legfrissebb koreográfiáját, rimóci táncokat láthatnak. A sok alsószoknyás, díszes, hímzett viseletdarabok elkészítésében Latkó Mónika viseletkészítő volt a segítségünkre, akit szeretettel köszöntünk a nézőtéren, és nagyon örülünk, hogy itt van. Kérek szépen neki egy nagy tapsot. A következő percekben tehát a toppantó felnőtt táncosai rimóci karikázót, sarkantyúst, csárdást és kukorgóst fognak bemutatni. Azért, hogy a szeretőre hagyott, azért föl nem akasztom magamot. Akassza föl, aki föl akarja, egy legényét nem akasztom föl soha. Akassza föl, aki föl akarja, egy legényét nem akasztom föl soha. Fehér líliomszád, se ugorja a Dunába, ugorja a Dunába. Támazd meg oldalad az aranyvillával, sej szakadj ki rózsádat, forgasd violádat. Kerekígen járó, nap után sétáló, sejpiros bőrszoknyájú
Szeretettel köszöntjük a Soroksári Német Nemzetiségi Táncegyüttest. A Soroksári Német Nemzetiségi Táncegyüttes immár 55 éve meghatározó része Soroksár kulturális életének. Ez idő alatt az együttes többszörös fesztivál és nívódíjjal gazdagodott, elnyerte a rangos Budapest térdíj kitüntetést, valamint a kiváló címet is. Méltán büszkék lehetnek mindarra, amit ebben az időben elértek. A Soroksári Táncegyüttes gyermek és felnőtt csoportjai mintegy 50 fővel őrzik és ápolják a német nemzetiségi hagyományokat, amelyek a mindennapjaik szerves részét képezik. Most a felnőtt tánckar köszönti a jubiláló táncegyüttest Schuster Anna az együttes művészeti vezetőjének Inder Bergen című koreográfiájával. Német nemzetiségi táncok kitekintést ad más nációk hagyományaira, gazdagítva ezzel a mai eskü sorát. Előadásuk remek példája arra, hogy a német és a magyar néptánc hagyományai szépen megférnek egymás mellett, és együtt még teljesebb képet adnak a kulturális örökségünkről. Fogadják szeretettel a Soroksári Német Nemzetiségi Táncegyüttes felnőtt tánckarának művészeit.
A következő műsorszámban egykori táncosunkat, Tompai Ádámot láthatják, aki a 11. országos ifjúsági szólótánc versenyen ért el kiemelkedő eredményt. Majd a toppantós évek után a táncot hivatásul is választotta. Évek óta táncol már Román Sándor világhírű táncművész koreográfus társulatában. Ma este 4 keréki táncot mutat be. Közvetlenül utána pedig a Csicsörke táncegyüttes táncosa Ladányi Tamás lép színpadra, aki 100 csalvási pontozót és cigányvermunkot ad elő. Zia musicale, semplicemente.
Természetesen egy jubileumi táncműsorhoz nem csak a tánc kell, hanem a kiváló zene, a kiváló muzsika is. Nagy szeretettel köszöntjük az Erdőfű zenekart és Kovács Márton primást, és nagyon köszönjük nekik, hogy ma is elfogadták a meghívásunkat, és ezen a jubileumi szép esten is nekünk zenélnek. Kérek szépen nekik egy fotót. Az Erdőfű zenekar tagjai mind elkötelezett hívei a Kárpát-medence népzenei hagyomány hiteles előadásának, táncházakban és koncerthelyszíneken egyaránt. A zenekar célja, hogy átfogó képet adjon a magyar lakta területek és a velünk együtt élő etnikumok vonós népzenéjének sokszínűségéről, az adott vidék vagy falu sajátosságait tartva a szem előtt. Az Erdőfű zenekar tagjai Maruzsenszky Andor primás, Éri Katalin nagybőgő, Éri Márton brácsán, valamint Salamon Soron harmadikán. A zenekarhoz csatlakozott ma este Kovács Márton, a Budapest Mezőség Band és a Magos zenekar primása, a Tordas Művészeti Iskola hegedű oktatója, aki szintén számtalan alkalommal muzsikált a toppantó fellépésein és tánc alkalmain. Fogadják szeretettel a muzsikájukat!
Köszönjük szépen az Erdőfű zenekar és Kovács Márton muzsikáját. Akiket az imént láthattak, ők voltak a Csicsörke Néptánc Együttes, és azért hívtuk meg őket többek között vendégszerepelni, mert nagyon jó barátságot ápol egymással a két táncegyüttes, és mi is jelen lehettünk akkor, amikor ők a jubileumi műsorokat ünnepelték, és nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy vendégül láthatjuk őket ezen a 15 éves évfordulón. Élményből élmény, élményekből közösség. Ez a mottója egyébként a Csicsörke Néptánc Együttesnek, amely tavaly ünnepelte a 25. éves fennállását. Az utóbbi években a Martin György Néptánc Szövetség országos bemutató színpadán minősült, és jól minősült címet is szereztek. Jelenleg 5 korcsoport alkotja a Néptánc Együttest, közel 100 fővel és még több segítőszorvos kézzel. Jubileum esténk zárásaként ismét a toppantó felnőtt együttese lép színpadra, Mezőségi képek címek koreográfiájával, amelyben az ünnep alkalmából az együttes alapító táncoktatói Gyémánt Ádám és Gyémánt Csontos Lívia, valamint jelenlegi oktatóink Jablonszky Ádám, Jablonszky Ilona és Kikin Klaudia is közreműködnek. A műsorszám végén a toppantó valamennyi táncosát kérem majd a színpadra, kicsiktől a nagyokig, hogy közös éneklésben ünnepeljünk, és ünnepeljük meg együttesünk 25. születésnapját. Következzen tehát a Mezőségi képek, amellyel két mezőségi falu, Mezőkeszű és Magyar Palatka tánchagyományai előtt szeretnénk tiszteletni.
szórakoztak ezen a mai estén, és mielőtt még elbúcsúznánk, van itt néhány barátunk, akiket szeretnénk fölköszönteni, hiszen nagy-nagy köszönettel tartozunk nekik az este megvalósításáért és az elmúlt időszak munkájáért. Először is köszönjük még egyszer az Erdőfű zenekarnak és Kovács Márton Prímásnak azt a fáradhatatlan élőzenei kíséretet, amit ma este itt nekünk adtak. Nem ér véget az ő műszakjuk most ezzel az előadással, hiszen itt voltak velünk a próba folyamat alatt is, és az estet követő táncházat is úgy tudom, hogy végig zenélik majd nekünk, úgyhogy még hatalmas munka vár rájuk. Köszönjük nekik, hogy ide varázsolták a Kárpát-medence legkülönbözőbb szegleteinek népzenei kincsét. Amikor nekik köszönetet mondunk, akkor nem feledkezhetünk meg Martin György Erkel-díjas néprajzkutatóról, a hazai, sőt a nemzetközi tánckutatás legnagyobb hatású alakjáról, akinek tevékenysége Bartók és Kodály munkásságához mérhető. 3 évtizednyi szenvedélyes gyűjtőmunkájának hála a letűnő félben lévő paraszti kultúra zenei és tánchagyományairól ma film és hanganyagok állnak a rendelkezésünkre, és segítségükkel újra tanulhatjuk, vagy legalábbis megsejthetünk valamit abból, hogy milyen a saját népi kultúránk és milyenek a mi gyökereink. Az Erdőfű és Kovács Marci avatott és őszinte tolmácsolója népzenei hagyományainak. Még egyszer köszönjük nekik, és még egyszer kérem. Marciék után a toppantó születésénél is jelenlévő oktatókat szeretném köszönteni. Gyémánt Ádám táncos pályafutása során elnyerte az Aranysarkantyús táncos, valamint a népművészet ifjúmestere díjat. Hivatásában és életében is párja Gyémánt Csontos Lívia, ugyancsak a népművészet ifjúmestere és aranygyöngyös táncos díjak nyertese. 2010-ben indították útjára, és 5 éven át vezették az együttest. Nélkülünk nem lehetnénk ma itt, és külön köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték és emelték ennek a mai estének a fényét. Átveszem a szót, mert kicsit személyesebb részhez érünk. Együttesünk egyik tagját szeretném, hát már ott van a színpadon, de ide előre hívni, Kikin Klaudiát. Gyémánt Ádám és Lívia vezetése alatt kezdte a táncot. Azóta se hagyta abba szerencsére, azóta már elvégezte a óvodapedagógus diplomát szerzett, és az Alba Régia Táncegyesület kurzusán végzett néptánc próbavezetői tanfolyamot, úgyhogy 2024 ősze óta Köli bácsi mellett Klau néni vezeti a mindkét utánpótlás csapatot. Nagyon köszönjük a munkáját, és még sokszor 15 évet kívánunk. A következő, akinek szeretném megköszönni, nem is tudom elkezdeni sorolni, hogy mennyi minden, Mészáros Hajni néni. Kérlek, gyere!
szóban elmondanám, hogy ő is a kezdetektől fogva velünk van, és az ő osztályából is rengeteg kis táncosunk került ki. Most is, és az elmúlt 15 évben nagyon sok. A hajat von, ha kell, adminisztrál, bográcsban, paprikás krumplit főz nekünk, ami csak kell, mindig ott van, és minden stresszes helyzetben higgadtan találja meg a megoldást, és hát nem utolsó sorban mindehez kellő humorérzéke is van, mert ennélkül sok helyzetet nehéz lenne végigcsinálni. És szeretnénk megköszönni a ma este konferálását Matyasoszki Nórának, illetve kérlek. Gyere. Táncsis Mihály Művelési Ház részéről szeretném kérni Németh Ildit, mert rengeteget dolgozott ő is, hogy ez az este, meg hát számos más toppantó események legyen. Minden barátnak, családtagnak. Bocsánat, majdnem elfelejtettem, még egy nagyon fontos dolgot. Erre az estére időzítettük egy díj alapítását, a Toppantó Együttesért díjat, amit ezentúl minden évben odaítélünk egy olyan táncosunknak, aki különösen sokat tett abban az évben az együttes működéséért, hírnevéért. Persze nehéz egy embert kiválasztani, mert szerencsére minden táncosunk magáénak érzi a közösséget, és sokat tesz érte. Most ebben az évben mégis úgy gondoltuk, hogy annak a tagnak adnánk ezt a díjat, aki már eddig is bizonyította rátermettségét a közösségi média kezelésében. Idén pedig valósággal felrobbantotta a TikTokot az új csatornánk indulásával, a remek tartalmak gyártásával, és a logónkat is ő tervezte erre a jubileumi alkalomra, úgyhogy szeretném ide hívni Várnagy Dorottyát. Minden kedves vendégünknek, hogy eljöttek és velünk mulattak. Találkozunk a 20-on, meg még előtte is persze sok-sok. Még várok. Mire várok? Elnézést kérek, átveszem a szót csak nagyon rövid ideig, de egy nagyon-nagyon fontos személyeknek szeretnénk megköszönni a munkájukat, illetve hát nem is lehet ezt munkának nevezni, hanem azt, hogy a szívüket, lelküket beleteszik ebbe a tánccsoportnak a hétköznapjaiba, és azt gondolom, hogy gyerekek és felnőttek egyaránt mindegy hatalmas, óriási nagy köszönetet a mindig vidám, mindig humoros Ködi bácsinak, és hát Ilusnak is köszönjük a segítséget, mert nélkülük ez nem működhetne. Úgyhogy a legnagyobb tapsot. Bocsánat, még nem lett volna elég hosszú a konferálás. Megígérem, hogy én... Ha tehetném, akkor inkább eltáncolnám, mint hogy elmondom. Megígérem, rövid leszek. Én nagyon szépen szeretném megköszönni minden táncosnak, hogy ilyen kitartóan és ilyen fegyelmezetten lehozták ezt a mai műsort és az idevezető próba folyamatokat, úgyhogy nagyon-nagyon hálás vagyok neki, és köszönöm szépen meg mindenkinek, aki itt volt, és töltsük meg még az estét itt a Táncházban.
bográcsozással, mulatozással. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Én a Toppantó táncegyüttes!